Sziasztok! Visszatértem a konyhámban, és hoztam nektek egy nagyon-nagyon különleges receptet közkívánságra, ugyanis ma meg fogunk főzni egy kínai gyógyászati szempontból is nagyon tápláló és bőrfeszesítő fiatalító levest. A konkrét receptért hátrébb tudsz tekerni, viszont az elején szeretném bemutatni nektek az alapanyagokat, ugyanis elég sok ismeretlen alapanyag lesz, de a jó hírem az, hogy utána néztem, és kaphatóak itt Magyarországon is, szóval ha megtetszik, akkor is meg tudjátok főzni a saját konyhátokban. Kezdve az első alapanyaggal, ami a lelke lesz a levesünknek, a tremella. Tremella, vagy más néven hófülgomba, vagy fehér fafülgomba. Egy gyönyörű kis ilyen korall alakú szárított gombáról beszélünk, és nagyon-nagyon sok természetes kollagént tartalmaz, hidratálja a bőrt, és bőrfeszesítő hatása is van. Egyben a kínai gyógyászat szerint nagyon jó légzőrendszer támogató, így ha köhögünk, akkor ezt tudjuk levesbe főzni, és ez is elősegíti a légzőrendszert, bélrendszer támogató, immunrendszer erősítő, és nagyon gazdag antioxidánsokban, így tényleg hidratálja a bőrt, fiatalítja a szervezetet, és nagyon-nagyon értékes alapanyag. Ez az alapanyagot az előző napon érdemes beáztatni, és amikor beáztatjuk körülbelül 10-12 órát, akkor szét is nyílik egy kicsit, és ilyen kis puha korallá változik. Látjátok? Ez a szárított formája, ez pedig már a... nedvesített? Nem? És ahogy láthatjátok, ez a szárított formája, ez pedig a bevizesített vagy beáztatott formája. A második alapanyagunk a gledícia mag. Nem tudom, mennyire ismeritek ezt az alapanyagot, vagy hallottatok-e már erről, de ez a tövis lepényfának, hogyha láttatok már a gyümölcsét, hát ezeket a lógó, babszerű gyümölcsét, és azokat kell kibontani, és abban találhatóak ezek a magvak, és azt kell kihámozni, amúgy házilag is el lehet készíteni, de nem érdemes, mert elég macerás. Ki kell hámozni, és annak is van egy külső héja, és azt kell kiszárítani, és ebből lesz ez a gledícia mag. De hogy miért is jó? Nagyon gazdag kollagénszerű poliszakaridokban, ami hidratálja a bőrt, és ezért használjuk ugye a bőr feszesítés fiatalításra, emésztésjavító, illetve nagyon tápláló és kiegyensúlyozó, hormonálisan kiegyensúlyozó hatású, ezért a kínai gyógyászatban a női menstruációs problémákra, illetve menopauzára is gyakran használják ezt az alapanyagot. Szárított formájában igencsak kemény, ezért érdemes őket is előáztatni 10-12 órát főzés előtt, és amikor föláztatjuk, már látható, hogy ilyen nagyon kollagénes, ilyen kocsonyás állagot kap. A harmadik alapanyagunk a szárított kínai tatója, vagy jujube, remélem jól ejtem ki, kínaiul amúgy caohongzalnak hívjuk. Ez a jujube, ezt korábban már másik receptben mondtam, hogy nem ez a nagyon aszalt, édeskés datója, hanem teljesen szárított formában kapható az ázsiai üzletekben. Nagyon gazdag antioxidánsokba és C-vitaminokba, ezért immunrendszer erősítő hatású, illetve a kínai gyógyászatban a máj méregtelenítésére is szokták használni, és a stresszoldó hatása van, és segíti az alvás minőségét is. Szóval neki ez a szerepe a fiatalító levesünkben. Egy utolsó alapanyag, amit ebbe a levesbe szeretnék tenni, a goji bogyó, vagy goji bogyó, nem tudom, hogy ki hogy szokta mondani. Ezt ugye most már Magyarországon is nagyon gyakran használják tápláló alapanyagnak, nagyon gazdag antioxidánsokban, C-vitaminokban és ásványi anyagokban, és gyakran a vese és máj működés elősegítésére használják, illetve a kínai gyógyászat szerint hozzájárulnak a sejtek védelméhez, és lassítja az öregedési folyamatot, és amúgy pedig javítja a látást is, és a fáradékonyságban is segít egy kicsit így
egy energiát, egy energetizáló hatást kelteni. Most, hogy bemutattam ezeket a fő alapanyagokat, még egy-kettő dolog lesz a receptben, ami picit az ízvilágot fogja javítani, többek között a kókusztej, egy kis mézet fogunk belerakni, így lesz nagyon élvezetes ez a leves, és ahogy előtte mondtam, ez nem csak arra használjuk, hogy megtartsuk a hidratált, fiatalos bőrünket, hanem például szülés után a gyermekágyas időszakban a regenerálódásban is nagyon sokat segít. És még az a jó hírem, hogyha esetleg van rizsfőződ otthon, akkor ezt a receptet a rizsfőzőben is meg tudod főzni, de persze egy fazékban is bőven meg tudjátok csinálni. A hófőgombát kisebb darabokra törjük, hogy fogyaszthatóbb méretre tudjuk alakítani, mehet bele a gledicsia mag, és végezetül a kínai datója. A goji-bogyót és a kókusztejet később fogjuk berakni, hogy nehogy szétfőjjenek, és most felöntjük vízzel, és mehet a rizsfőzés. Le is járt a rizsfőző program, nézzük milyen lett. Most adjuk hozzá a goji-bogyót, felöntjük a kókusztejet, ízesítjük egy kis mézzel, és még egy 10 percet hagyjuk főni. Ne felejtsetek el mosolyogni!